Hát mondom, én 17 évesen szültem, és ugye anyujék nem világosítottak annyira fel, hogy most mire számítatok, mire nem. És ez is baj volt, hogy ugye túlvittem a terhességet egy héttel vagy 2 héttel, és akkor be kellett feküdni. És akkor nagyon megijedtem, hogy most mi lesz velem, vagy mi történik, de annyiból jó volt, hogy mikor befeküdtem 8 óra, vagyis 5 óra, akkor igen, akkor kellett befeküdni, olyan délutánra mentem, és akkor este 8-kor már megfogott a fájás, de én azt nem tudtam, hogy mi, mert elfolyt a magzatvíz. Én mentem a nővérnek szólni, hogy jöjjön, segítsen, mert mondom, én bepisíltem. És akkor a nővér az kedvesen odajött, nem kell megijedni, ez már azt mondja, szüllés lesz, mert ez már magzatvíz, nem bepisílt. Na és így akkor felkerültem a szülőszobára, és ott megvizsgáltak az orvosok, és akkor ugye 2 orvos volt akkortán bent, igen, és akkor mondták, hogy ez még odébb van nagyon, mert nem vagyok kinyílva, nem tágulok még annyira, lesegítettek az ágyról, és mondták, hogy sétáljak a folyosón. Úgyhogy ez olyan 9 tájékán van, este 9 tájékán, és akkor 1 órakor kerültem szobára, már a szülőszobára vissza, úgyhogy addig a folyosón sétáltam, amikor jöttek a fájások, akkor hálóinget le-fel, mert azt se tudtam fájdalmam, hogy mit csináljak, vagy mit kell csinálnom. Ha egy kicsit leállt a fájás, akkor leültem a folyosón, ha megint jött, akkor megint. Éjszaka jó volt, mert ugye már akkor nem voltak benne, de azért 9-kor még jöttek-mentek az emberek. Na és akkor 1 órakor felfektettek, és fél 6-ra, hajnal fél 6-ra szültem meg Krisztiánt, úgyhogy nagyon, nagyon hosszú volt. Csak mondom, annyiból volt jó, hogy nem fektettek le, nem kötöztek, nem tettek rá semmit, úgyhogy úgy voltunk végig. Akkor még annó nem. Meg mondom, ennyi nagyon jó volt, hogy az orvosok valahogy nem azt nézték, hogy most fiatal vagyok, hanem az, hogy kismama vagyok, hogy most én szülök. És akkor csak ez játszódott bennem is, bennük is, hogy semmi sértőt nem kaptam. Nem volt rossz, hogy na most engem kinevetnek, vagy kigúnyolnak. Úgyhogy na ennyiből szerencsésnek tartom magam, hogy nem félemlítettek meg. És így még meg is kérdezte az orvos viccesen, hogy mikor találkozunk. Mondom, 3 év múlva. És úgy is lett. 3 év múlva mentem a lánnyal, és már 3 évente szültem, valahogy be voltam állítva rá, és akkor Nikivel a derekam nagyon fájt itthon, kegyetlenül. Hát reggel 8 órakor kezdődött, és olyan 11 után mentem be, mert már kegyetlenül fájt a derekam, és délután fél 3 lett meg. Úgyhogy nagyon kedvesek, aranyosak voltak a nővérek és az orvosok is. Úgyhogy már most, hogy megyek, azért már teljes más. Most ha kell, ha nem, kapol egy kis rosszat. Ricsivel meg ez nagyon gyors szülés volt. Ricsivel olyan 4 óra környékén megfogott a fájás, hajnal 4-kor, és fél 6-ra meg is szültem, úgyhogy, de akkor mondjuk nagyon rossz volt az utolsónál annyiból, hogy az orvos úgy tett nekem, hogy még egy kicsit odébb van a szülés. És jó, hogy egy takarító néni ott járkált, mert nem volt széthúzva az ágy, és a tolófájás megindult. Én éreztem, hogy én nyomok, hogy kérte az erőt a gyerek, és akkor, ha akkor a takarítónő nem szalad szólni az orvosnak, akkor Ricsi le is esik, mert ő kiszaladt belőlem, és azóta is ott van az oldalán a nyom, hogy megkapta az orvos. És mikor felvittem a doktornőz a házi orvosunkhoz, azt mondta, hogy az elmúlik. Most 33 éves, és még mindig ott van, úgyhogy már tetováltatta, hogy ne látszódjon az új lenyomat, mert az ott van.
hogy megszorította, megfogta, megkapta, hogy ne essen le. Úgyhogy ez egy felelőtlenség volt, hogy de legalább az ágyat széthúzták, de az sem, mert kicsit odébb van a szőlés. Úgyhogy azért volt egy kis rossz élményem is az végénél, de így belegondolva, akkor az orvosok, hogy mondjam már, kedvesebbek, emberszeretőbbek voltak, mint most. Jobban odafigyeltek a betegre, meg arra, hogy nekünk van valami, amit mi kívánunk, vagy amit szeretnénk. Azért azt ugyanúgy nézték. Már most ilyen nincs, mert ha még be is megy az orvos, megkérdezi, jól van, de még meg se hallgatja, hogy te mit mondtál. Már ki is fordult. De azelőtt az biztos, hogy nem így volt. De hát már az a világ már nem jön vissza sajnos. Nagyon sokat változott minden. És még nem hiszitek el, régen még azt se tudtam, hogy nem tudtam azt, hogy én cigány. Tudtam azt, hogy cigány vagyok, de azt nem, hogy ezért nekem most egy kicsit félnem kell, vagy szégyelnem kell magam, vagy ilyesmi. Semmilyen nem volt bennem. Mert ugye én óvodába is együtt jártam magyar cigánnyal, úgyhogy ott nem volt téma. A suliba megint, és a kórházba is nem volt. Akkor nem volt az, hogy van, ahogy most. Mert most úgy van, hogy van cigányterem, meg magyar terem. Akkor nem volt, akkor cigány-magyar egybe volt, úgyhogy nem volt kiválasztás. Azért mondom, hogy én nem éreztem ezt a megkülönböztetést, ezt a te nem ide tartozol, te menj innen, mert büdös vagy, koszos vagy valami. Nem volt annak idején ilyen. Nem tudom, hogy miért, de nem úgy foglalkoznak velünk, mint már most tudom, azért összehasonlításként. Nem azt a bánásmódot adják, nem azt nyújtják, amit egy terhes kismama elvárna. Ezt nem szépnek tartom. Ez olyan fájdalom belőlem, mert még én is éreztem azt a kellemetlenséget, azt a fájdalmat, azt a hirtelen, minek néznek ezek most minket, állatnak, vagy nem is tudom, hogy mit mondjak, hogy mit éreztem akkor. De mondom, ugye, ha szólok, én itt hagyom őket, akkor most hogy fognak vele viselkedni? Na így az ember meg van fogva, mert ha szólsz, félsz attól, hogy mi lesz utána, hogyha én elmegyek. Lehet, hogy akkor csúnyábban, vagy szemtelenebbül, vagy mit tudom én, hogy viselkednek a fiatal mamával, akit most én ott hagyok. És azért nem mer az ember annyira úgy, ahogy a szíve engedni, vagy ahogy ki akarod mondani. A romák, mint a cigányok, azok szerintem még jobban nem mernek. Mert félnek attól, hogy jobban lenézik, vagy beszólnak neki, vagy bántják valamit éhen, nem úgy gondolom, hanem lelkileg. Szerintem lelkileg meg még rosszabb, mert ha szerintem egy pofont valaki levág nekem, szerintem azért én nem haragudnánk meg, mint azért, amit kimond, és azt tudom, hogy a szívből gondolja, az még jobban fáj. Szerintem az nekem sokkal rosszabb a lelkemnek, mint hogy most egyszer valaki idevágott. Az majd kiheverem. Úgyhogy mondom, nekem ennyiből jó volt, hogy így a lelkemet tényleg nem törték ott össze.